És meg is csináltam, készen van. Kulisszák mögött sorozatom következő állomására jutottam, és sikerült ismét egy tulajdonos meggyőznöm, hogy beengedjen a hátsó konyhájába, és megmutasson egy receptet nektek. Shandong étteremről van szó, és szerintem sokatok számára már nem ismeretlen, hiszen nagyon sokat beszéltem már róla, és ugye az előző epizódokban azért viszonylag hosszabbak voltak a receptek, ezért most arra gondoltam, hogy egy viszonylag ismertebb receptet, egy gyors, vokos receptet fogunk nektek bemutatni. De menjünk is be, ma nincsenek nyitva, de külön miattunk kinyitották az éttermet, hogy megzavarás nélkül be tudjunk tekinteni mindenhová. Erről az étteremről ugye korábban beszéltem nektek arról, hogy milyen különleges a gyors éttermi szekciója. Itt ugye a nagyon tipikus kínai gyors kajádákhoz képest itt frissen készítik el nektek az ebédmenüt. Itt van előttem az étlap, csak mutatom nektek. Itt vannak a képes menük, és láthatjátok, hogy ilyen fix 2500-as árakat látunk, akár egy savanyú csípős sertéscsíkok, akkor van itt zöldséges marha, a mápoltófú, és vannak itt nagyon jó kis rámenek is, vagy tészták, van ilyen tésztaleves marhahússal, tésztaleves csirkehússal, pirított tészták, pirított rizsek, szóval ezeket itt a pultnál meg tudjátok rendelni, és hip-hop elkészítik, és elvitelre, és itt fogyasztásra is lehet fogyasztani. Délelőtt 11-től délután 1-ig itt a pultban ki vannak állítva zöldségek, húsok, köretek, és ezt is 2500 forintért nagyon gyorsan ki tudjátok választani, és az áron belül a köret mellé kettőféle hús és kettőféle zöldséges ételt tudtok választani nagyon-nagyon jó adagban. És amiről sokat nem beszéltünk, hogy a gyors kajálás mellett itt a Shandong étterem egy normális kínai étteremként is funkcionál, és ugye itt vagyunk a második teremben, itt vannak a szokásos kínai körasztalok, viszont vannak itt külön termek is, amiket ki lehet választani, és akár ilyen privátabb vacsorát rendezni barátokkal, családdal, és itt van a sima étlapja, amiből lehet a tipikusabb kínai éttermi fogásokat, mint például a vaslapon sült marhahús, a fafülgomba saláta, a tojásos rizs, gomba, mogyoros csirke, ezek közül lehet választani, és rátérve a mai lényegre, ma az egyik legnépszerűbb receptet fogjuk bemutatni nektek a séfúrral, hátul a konyhán, a Shandong étterem által készített gombao csirkét, avagy a mogyoros csirkét. Na, be is jutottam, gyorsan neki is állunk a receptnek, hogy lássátok a lényeget. Na, felszerelkezve, 可以开始喽, kezdhetünk. Először fő olajat teszünk a wokba, közepes, magas lángon felhevítjük, és az előbb pácolt csirkét, szóval végén a receptbe beleírom a pontos pácolást, de keményítő, tojásfehérje, egy kis olaj és sóval pácoljuk elő, így ezzel is biztosítjuk, hogy egyáltalán nem ragad le a wokban, és igazából tényleg csak előpirítjuk, ahogy kifehéredik a csirke húsa, akkor már le is vehetjük a tűzről. Ilyen nagyon jó vékony szeletekre kell vágni, azt nézzétek azért meg. Egy egész hegyes csípős, fél piros paprika, és egy egész fej hagyma. Mehet bele a paprika, hagyma, csak nagyon röviden átfuttatjuk az olajon, leszűrjük ezt is, ettől sokkal roppanosabb lesz a zöldségünk a végeredményképpen. Egy evőkanál fokhagyma, kb. Egy evőkanál új hagyma, nagy lángon,
illatosra pirítjuk. Mehet bele a csirke és a zöldség. 1 teáskanál só, 2 teáskanál cukor, csirkepor, 1 teáskanál, osztrigaszósz, fél evőkanál, erős pistát is lehet használni, 1 evőkanál erős pista, sötét szójaszósz, fél evőkanál, 1 inkább, keményítős víz, 2 evőkanál, másfél evőkanál sötét szójaszósz, fafülgomba, és a legfontosabb, földi mogyoró. De jól néz ki. És befejezésről egy kis szezámolaj. És meg is csináltam, készen van. Na, így néz ki egy gyors kaja a Shandong étteremben. Na, meg is hoztam az ebédet, azért nagyon jó, hogy itt a kínai éttermekben vannak autentikus kínai itókák is. Most ezt a Kang Shi Fu kis zöld teát választottam az ebédem mellé. Jaj, de nagyon izgatott vagyok. Jó, igazából annyira nem meglepetés, hogy milyen lesz, mert itt nagyon-nagyon sokszor kajáltam már, és mutattam nektek is a kedvenceimet. Többek között a sült bélrist. De ahogy mondtam, most próbáltunk egy olyan receptet bemutatni nektek, amihez lenne is kedvetek megfőzni otthon. Gondolom azért egy otthoni konyhában nem vágtatok volna neki egy sült bélnek. Persze, amellett, hogy ez az egyik legnépszerűbb, ez a gombao vagy mogyoros csirke, nagyon könnyű elkészíteni, viszont ahogy láttátok a videó elején is, hogy nagyon nagy a menüs választék, és tényleg azt javaslom, hogyha nem lenne kedvetek otthon mégsem megfőzni ezt, akkor gyertek el ide a Shandong étteremben. A címet kiírtam az elejére, de 100 szónak is egy a vége, beszélnek az ízek. Alig tudtam abba hagyni igazából, de rájöttem, hogy beszélnem is kellene erről egy kicsit. Iszonyatosan jó, hogy elő van pácolva a csirke, és ezáltal egy olyan jó kis ruganyos textúrát kap az egész. Bőven van rizs itt a dobozban, és azért ez az adag mennyiség bőven elég egy felnőtt férfi számára is szerintem, vagy a Menginek, az én gyomromnak persze. Nem annyira csípős, ahhoz képest, hogy egy egész kanálnyi chili szószt raktunk bele, nagyon enyhén pikáns, és én ahhoz vagyok amúgy hozzászokva, hogy csirke kockákra vannak vágva, de meg kell, hogy mondjam, hogy így szeletekre vágva még jobban átjön az ízesítése a gombao szósznak. A zöldség nagyon roppanos. És persze jó kis földi mogyoró. Úristen, de finom. A videó vége felé megtaláljátok a teljes receptet. Abszolút ajánlom, hogy próbáljátok ki ezt a Shandong étteremféle gombao csirke receptet is. Írjátok meg kommentben, hogy nektek hogy sikerült, és ha van lehetőségetek rá, akkor azt javaslom, hogy tényleg gyertek el ide, és a séfek által készített fogásokat is próbáljátok ki. Hoztam ide azért magammal egy étlapot is, amit abszolút tudok ajánlani, és itt nagyon sokszor ettem, mindjárt megkeresem, az egyik a paprikás hagymás marhahús szeletek rizssel, 2800 forint, és 最近不想涨价吧? Megkérdeztem, mostanában nem lesz áremelés, pár hónapig még biztosan ez az ár lesz. Szóval a paprikás hagymás marhahús szeletek, ami nagyon-nagyon finom, vannak természetesen vegetáriánus ételek is, ez például a paradicsomos tojás rizssel, és akik szeretitek a halakat, az egyik nagy-nagy kedvencem, az talán nem is a gyors étlapon van, mindjárt szerzek egy étlapot is, várjatok. Az abszolút kedvencem, ez a 4-es, a levesek közül a 4-es, a pontyfilé leves savanyúsággal. Ez egy
kínai fermentált savanyú káposztával készített leves, és hal filék vannak benne, alig van benne szálka, de van közepes méret, ami 3-4 főre elég, és van nagy méret, ami 5-8 főre is akár elég. Ezt abszolút ajánlom kipróbálni, és a bátraknak, és akik már korábban látták a videóimat, tudják, hogy melyiket szoktam itt mindig rendelni magamnak. Visszamegyek a gyors menübe. A Qingjiao Dachangfan, paprikás sertésbél rizssel. Esküszöm, nagyon rosszul hangzik először, hogy milyen belsőségből készítik, de ez ugye gyönyörűen megtisztítják, és földarabolják, megsütik, és egy vokos szószban zöldségen megpirítják. Fú, össze is folyt a nyál a számba. Nekem igazából, hogyha választanom kellett volna, akkor azt a receptet mutatom meg nektek, de a nagy közönség miatt most a mogyoros csirkére esett a választásunk, és amúgy van nekik egy normális étlap is, csak az a rossz hírem, hogy ez egy bővített verzió, viszont csak kínai nyelven található. De talán most már mai világgal a Google Translate vagy ChatGPT kép szolgáltatással nagyon gyorsan le tudjátok fordítani ezt is magyar nyelvre, hogyha igazán autentikus kínai fogásokat is szeretnétek. Már eleget beszéltem szerintem a kajákról. Gyertek el, próbáljátok ki ezt az éttermet, minden kedtől vasárnapig vannak nyitva. Na, ezt gyorsan befejezem, mielőtt kihűl. Nektek nagyon köszönöm, hogy velem tartottatok, támogassátok a tartalmaimat egy lájkkal, feliratkozással, és akár kommenttel meg is írhatjátok, hogy milyen éttermekre lennétek még kíváncsiak. Én megpróbálom a következő tulajt is meggyőzni, és tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok!